Hetek óta érik már a dinnye a térségünkben, az árak nagyon változóak, de a minőségre általában nem lehet panasz. Ide jövök mindig ehhez a standhoz, mert szeretem az ilyen ikrás dinnyét. Nagyon jól néz ki, finom ízű, édes, mézédes, és vágjuk és szereteljük mikor, hogy, és akkor kenyérrel fogyasztok mindig. Nagyon jó íze van. Egy picivel drágább lesz, mint a tavaly volt. Hát reméljük, hogy jól alakul. Még árat nem tudok mondani sajnos, de szerintem olyan 3,98 körül lesz a magyar görög dinnye. Huber István őstermelő, fegyvernek örményesnél húzódó földjeiről szüretelik a szabadföldi görög dinnyét, a fólia alatt pedig már egy hónapja terem. Ezeket április elején palántáltuk el, amit itt vannak dinnyék. Védenünk kellett a fagytól, fólia alagúttal. Elég hideg volt az április, május közepéig is hideg volt. A hideget úgy értem, hogy a dinnye a 25 fok feletti hőmérsékletet szereti, meg ha éjszaka is legalább 15-16 fok felett van. Igazán nem fejlődött sehova. Kevesebb van nagy méretű görög dinnyéből, a minősége viszont nagyon jó, mutatott rá a termelő. A fegyverneki őstermelő azt is elmondta, sárga bélű görög dinnye is nagyon kevés termet az idén. Gyengén is érik, 10-20 darabnál többet nem tudnak egyszerre leszedni.